Sziasztok, én Zali vagyok, és ebben a videóban velem tart Haribo. Sziasztok! Skype PvP 6-hatózni fogunk. Ez a második része a Skype PvP sorozatomnak. Ja. Gyerünk ki valahova. Hol vagy? Cukorom. Jövök. Erőzzek? Vagy még ne? Én lerőztem. Itt a Mr. Csirkotia melles a többi bőr. Eszünk egy jobb. Eszi az OP-t. Ő ki még beerőzök, az beullasztom. Jó, nem löktek ki. Hol vagy? Havas. Valaki ott volt a Power Clanból, Kajak B vagy ki? Kajakra bazd meg. Kicsapjuk. Jó, csak beerőztem. Ez kulika. Kajakra! Bazd meg, az hogy víz? Ez mi? OP-ztam. Peace, Localix. Ez kajakra bazd meg, az hogy víz? Ne fussál már, te kutya életű. De ne Hát az most- lög le. Pedig nem is hátra se a kardom, de kulika, maradj már. De jó. De jó. De jó. Csak azt véletlen azt írtam, hogy cside. Bazd meg, menj már innen. Ula. Hol vagy? Bocsánat. De Isten, mekkora parasztot. Localix, anyád, azért is rád jövök. Csicsó, geci. Na, Mutka. nem beszélj ilyen csúnyán, jó? Mit csinálsz? Nem fappózz te itt. Kajakra az ver. Kajakra bejön vert. Na én igazából tímelek vele. Ott a ruhádám. Halló? Ruhádám, ahogy! Bazzak, ezt nem hullott bele. Amúgy volt nálam egy Giant. Szereztem egy éltöt. Persze. Zalán kiírta, hogy kiléptem harc közbe. Nem tudom. Nem. De te nem tímelsz a kajakrába, vagy ki a De. rákot. Ott a Mr. Csirko. Akkor mi jöttek? Kifagyott. Fullos élőt. Hívjatok be, volt nálam egy Reset. Plusz már Clifford. Ó, hát ezt kicsaptam. Jó. Speedpot is volt nála. Ezt köszönöm. Én is hodni. Csá, Mr. Csirko, nem sokáig leszámít. Cső. Hát az nem jött össze, fiacskáim. Meg akartam ölni a Mr. Csirkot, de visszafutott, mert belakódtam. Ezt összekraftoljuk. Ezt felveszem. Kajakra. Akkor inkább így. De kitől van a... Hol vagy, Zali? Itt is egy, 3. Zali, hol vagy? Ő spawnon. Na bazd meg, én meg Na, ez eljöttem kell. havas. Fölvették, mindig. Rámegyek szépen. Ez behullott. Gyere, te kutya. Magmam. Ott van Creepy Boy. Úristen, ez megy az összesnek, enchant kill, ez. Komolyan mondom. Hát igen, Haribo mindent komolyan mond. Na itt Lukát is. Fussál, ennyi, ezt tudják a mai 6x6-osok. Nem, bazd meg Haribo. De, Isten bazeg, be vagyok erőzve, és a bőrszetes nem húzik. Csidajosz! Itt a dajosz! Az ki? Fitte jófan. Ki ez a dajas? Jap. Ki ez a dajas? Nem mondom, mindjárt megmondom. Most nem fogom így bemondani videóba. Mi csinálsz? Hip-hop nyomorék, ja, bocs. Csani.
Ippi. No more. Jaj, ezt tudom ki. De nem mondd És be. meg- Ja, jó. Írta, hogy Nanudi, nem, most már tudom. Pszt. Neked psz. Vagy hogy van? Na, neked pszt. Ott van Fireboy, vagy ki az, ja nem, az kép Creeper. Hol? Visszafogtótól hagyjam meg. El kell pusztuljak erő Nekem pottéjjel. még van egy. De te Bazd meg, szeretnéd, leestem. én meg- Mentettél tudsz? Kukellóba. Mit? Akkor most kimegyünk egy előtte. Itt. Tank. Rámes. Csőztő. Az igen. Dél 3. És lelöknek. Ki? Valami nyomor. Ezt tudják az mostani 6-6-osok. Hát. Behullik. 6-ból 6. Bazd meg! Hú! Kihullottam majdnem. Hát az ilyen majdnem az olyan, mint az egyáltalán nem, de attól még... Jó, szereztem egy tankot. Kajakra. Kulika nem tímmel kaja, vagy kajakrába. Kajakra. Ha? Micsoda? Kuli nem tímmel kajakra? Az a gyerekkel. De. Itt egy gyerke. Szia! Ó, jó, Kifogott! látszárét. Krepi boy! Pilot! Tör 3-4 meg egy full dia. Mi finálsz, Mr. Csirko? Majdnem. Gyomor. Gyere ide, Domika! De ne fuss el, te kutya! Tudom, hogy más nem megy, de 18 akkor is. ók összesen. Nagyon szépen köszönöm. Hát azt kell nekem. 11 ópét viszünk. Hívlak Zali. Fitteó van. Ezt az ilyen több rakom. Végtelenes? Végtelenes. Faszom. Kéne... Na bazd meg, fent van Bluefire. Egy kutya. Nem kell mondani. Fitteó. Csőjéti. Ki az a jéti? Hát itt írta a gyerek, hogy csőjéti. Hol vagy, Nuta? Buszol Mr. Csirkox. De nem is adsz jól, Mr. Csirkox. Jó is szól. Az nem kertészkedik, Nuta? Szia Bluefire. Meg kő... Jó, várj, mit is mondott? Itt... Ő amúgy Mr. Csirkónak dupla kikkesegere van. Szóval, ja. Igen, és ő meg kitel, meg Shrapsel veszi a Shrapsel, videót. igen. Shrapsel. Ne fuss már el, te kutya. Csőnútax. Röpülni szerű. Onnan megy ilyen még. Itt már meg kilöklek. Mit csinálsz te? Hallod? Megkoptassuk egymást. No more. De menj már, buzi gyerek! Na ölj meg, ha tudsz. Itt a kajakra, bazd meg. Gyere, Nut is, nem ölsz meg. Dámesünk. Kajakra, bazd meg. Kajak. Kajak, ott egy kard. Add már nekem. Fölvetted? Milyen Zalinnek kicsi a puki a fan. Milyen kard volt, Zali? Jaj, ez ki ez a dajas, ja? Na, nagy meg kicsi. Hát neki nincsen farka. Jó, hangos volt. Ez beteg ez a gyerek. Mi finálsz? Hát de szép volt Mr. Csirkó. Mit Itt csinál? voltunk, erőpotinám. Mit csinál? Lezúgott. Lesz. Pontosan. Nuni fejű.
még hirdetem egy kicsit, hogy Szeleparcú. videó van. Videó. A kulikának tudod milyen feje van? Sőt, terra. Olyan apát szalonka feje van. Fönn van terra is. Kulikának. Csőpúr, hol van? Itt. 6 ton. Itt kezdő, 30. És Nobbd. Dali. Éről nem lesz Hát, videó? lehet. Lehet, hogy C1.6-ról is lesz videó. Ezt még nem lehet tudni. Mennyit ad Csikály? Ó, 74-et adott. Én már farmoltam róla egy kicsit. MC Marci. Terra hívlak. Ott a kajakra. Sorry, Mr. Chikox. Írtam Mr. Csirkonak, hogy videó van és azért jön meg. Stalking. Kerüljen. Elnézést Ott a kérek. Blue Fire. Hol? OP. Ott az a Dajas is. Ott a Dajas. De Ott a hol? Blue Fire. Majdnem Oda lőttem. menjünk. Ne lőj! Mellé találtam. Az akkor... Csal. Ha hip-hop az rámegy. Basszáltam, bazd meg. Vigyázz! Ja, az Dajas. Figyelj. Csú! Oké. Ja, szaribu. De akkor is lőjük meg. Lov, még el se tudsz találni. Ülj le magadnak. Na jó van, ne fussál, csíjuk. Ne koptassál. De buzi gyerek, ne Hala. koptassál már. Hogy beszélsz? Elverlek. Te miről beszélsz? Vigyázzál, mert tudom hol laksz. Hello, Azt ott kilőttem onnan! Öcsi! Azt nézd vissza majd videóba. Tesa, úgy kiszedtem. Hallod? Széjjel csinálunk csidájó. De már ne koptass már! Csidájó. Morig. Te is Én hozzá koptál. nyúltam. De lőszíja, meg minden. Akkor itt nem tudtam följumpolni. Nincs. Hát és nekem annyit szeretnék mondani, hogy dupla kikkes egérrel mindenkit kiszedek. Mindenkit igazából dupla kikkes egérrel. Milyen Így Mr. szokott Csirko hullani a mögötted? nuta. Rám jött. Nyomorék! Te csicska. Iszté. Figyeld is. Figyeld, megint hogy jöjjünk ránk. F5-özzünk. Per MR Csirko. Ne érj neki! Gyere. Jött. Kol. Ne afkolj már! Csicska, nyomorék. Gyere. Én elfetolok. Hol van Ott Mr. volt, hogy Csirko? lezúgott. Ott van! Mi finálsz? Ha! Nyomorék, gyerek! Nem, elfutott. Hova? Afkolj be! Fedez. Hol van? Szólj, ha jön. Nem tudom. Itt vagyok, Hol hát. vagy? Hol? Itt vagyok, Nem hát. látlak. Afkolj be!
Jó, afkolj be, ott van. Ott besiftelt most, ezt láttam. De kurva szádat, Blue Fire, akkor is behullasz. Nem mész fős Marihoz. Nem mész fő. Szerintem hátba akarja. Szerintem is. De én most csak azért jelen, mert videó van, amúgy nem. De szerintem ez a videó is ennyi is lett volna. Itt volt a Haribo. Nem áll. Nacs.